Sziasztok! Üdvözlet mindenkinek! Köszöntök mindenkit ismételten a csatornámon. Ebben a videóban folytatjuk az R326-os katonai rádió tápegységének a bemutatását. És ugye, mint ígértem, az előző videó után lesz egy folytatás, ez a 2. számú rész, és terveim szerint lesz még egy 3. rész is. Persze megeshet az is, hogy időközben változnak a terveim, és még be fogok rakni egy-két részt. No, de nézzük, hogy hol is hagytuk abba. Bemutattam nektek a tápegységet, pár szóban elmondtam ugye a főbb funkcióit, paramétereit, és abban maradtunk, hogy megnézzük ebben a részben azt, hogy miképpen lehetne ezt a régi elavult tápegységet felújítani. Nézzünk is akkor ismételten bele, fel is emelem a kalapját, és voilà! Látható, hogy egy kicsikét kiürült, sőt, mi több, számszerűsíteném a dolgokat, tehát marad benne egy darab visszajelzőlámpa, egy darab hálózati bekapcsoló, egy darab 230 voltos hálózati zsinór, egy darab földelődugó, egy darab DC oldali biztosíték, egy darab hiányos AC oldali biztosíték, illetve csak a foglalata, illetve egy darab transformátor. És némi vezetékelés, ja, bocsánat, és itt hátul még megmarad benne a DC oldali vezeték, ami a rádió felé megy, ami a 2,5 voltot szolgáltatja. No, hát nem túl rózsás a helyzet, de elárulom nektek, hogy mindenre azért volt szükség, mert ez egy borzasztóan elavult konstrukció volt, nem volt túlzottan megbízható, és számtalan esetben előfordult, hogy bizony a táp meghibásodása miatt szinte az egész rádióban az összes csövet ki kellett cserélni, és emlékeim szerint a rádióban, nem akarok butaságot mondani, de ha jól tudom, akkor olyan 18 vagy 19 darab cső van. Ezt így fejből. Hát amennyiben novál típus lenne, az ember kihúzza, visszadugja, és kész is. De ugye erről már volt szó, hogy ceruza csövek, amik egy kicsit problémásak tudnak lenni, hogyha cserélni kell. No, a tápegységről most magáról ennyit. Kicsit akkor én rá is térnék az elméletre. Most ilyen lusta módon így fogok mutogatni, legalábbis megpróbálom. Ezt a doksit még én írtam 2021-ben, amikor elkezdtem átalakítgatni ezeket a régi tápegységeket. Miért is írtam doksit? Egyfelől, hogyha bárkinek segítség, akkor oda tudom adni, el tudom küldeni, másfelől pedig saját magamnak egyfajta emlékeztető. Tehát például egy ilyen kis technikai szösszenettel indul, ugye volt szó arról, hogy utána nézek a dátumoknak, tehát én annyit tudtam meg az évek során, hogy 1961 és 78 között gyártották ezeket a rádiókat. És itt próbáltam bemutatni, hogy ez egy ilyen kezdeti verzió, ez is a korai verziónak a kapcsolási rajza, és hogyha megnézzük a korai verziónak a képét, akkor ez némileg eltér attól a verziótól, amit én most itt a videóban bemutattam. Ez már a későbbi kivitelé, tehát pontosan erről van most szó. Itt, hogyha ránézzünk erre az illusztrációra, akkor ez már megfelel ennek a képnek. És itt a kapcsolási rajz vonatkozásában meg is mutatnám nektek úgymond a fő elektronikai egységét ennek a régi tápegységnek. Hát ez még nem
nem is mondanám azt, hogy sasszira szerelt, mert ez ugye nem a fém sasszi, mint a műsorvevő rádióknál, hanem egy ilyen kis furcsa, felület szerelt, szegecselt, forléces, forpaneles megoldás germánium félvezetőkkel. Bármennyire is ósdi és régi ez az egység, nem szabad eldobni, későbbiekben meg fogjátok látni, hogy miért lesz erre szükség. Igazából, bocsánat, itt lapozgatok, tehát itt felsoroltam magamnak a szükséges alkatrészeket, az átalakítás elméleti menetét, ezt fogom majd követni, és tulajdonképpen igen, tehát volt olyan tápegység átalakításom is, ahol hiányos volt maga a táp, és csináltam egy ilyen checklistet, hogy min kell végigmenni, hogy minden stimmeljen. Gyakorlatilag, bocsánat, próbálom úgy mutatni, hogy látszódjon is, ez lesz majd a végeredmény. Ez egy borzasztóan egyszerű kapcsolás, LM317-es stabilizátor az alapja, egy MJE 2955-ös tranzisztor lesz az ő áteresztő tranzisztora, ami ugye leveszi a terhelést erről az IC-ről, és el lett látva egy Zener diódás, tirisztoros túlfeszültségvédelemmel, hogyha itt a feszültség lényegében olyan 2,67 volt környékén szépen meghúz, úgy lett beállítva, emlékeim szerint ennek majd utána kell nézni, begyújtja a tirisztort, az pedig ezt a biztosítékot kilövi, és a kimeneten nem fog feszültség maradni. Ezáltal egy hibás tápműködés esetén a rádió meg lesz védve. Igen, ha jól látom, akkor itt is a tápnak az átvezetékelését említem meg. És igen, ezt a részt kerestem, tehát itt látható, mutatom nektek, ugyanez a panel, csak a képeken már le van csupaszítva, mert hogy erre lesz majd fölépítve az új vezérlő elektronika. Erre azért van szükség, mert a tápnak a dobozában nagyon-nagyon kevés a hely, és igyekeztem a gyári megoldásokat felhasználni, ezekre építkezni, de hát majd meglátjátok. Igen, azt mondja, hogy itt is az egyes félvezetők bekötése látható, és igen, itt mutatom a saját doksimban, hogy a gyári elektronikai panel az ide megy vissza a trafó mellé, és erre kerülnek fölvezetékelésre a különféle kimeneti-bemeneti pontok. Itt látható az egyik elkészült átalakított tápegységem, itt pedig a védelmi elektronika ellenőrzése, és lényegében maga az átalakítási leírás itt véget is ér. Ezek már félvezető adatlapok azokkal a félvezetőkkel, amikkel ugye megoldottam ezt az egész kapcsolást. No, hát R326-os tápegység elméleti átalakításról ennyit. Következő lépésben már a gyakorlati átalakítás fog megkezdődni, és én már most érzem, hogy lesz egy negyedik videó egy teszteléssel, de majd meglátjuk. No, szép napot mindenkinek, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor nézzétek meg a többit is a csatornán, nyomjátok meg a feliratkozás gombot, és mindenkinek még szép napot. Sziasztok!